Üdvözlök mindenkit a podcast mai adásában. A témánk az EU. Először is, Levi, mit gondolsz, miért jó EU-s állampolgárnak lenni? Hatalmas előnyhöz jutok az oktatásban. Az Erasmus Plus segítségével külföldön is tanulhatok, ami szerintem nagyszerű lehetőség utazásra, nyelvtanulásra és új barátok szerzésére. Köszönöm. Dénes, te mit gondolsz, milyen előnyökhöz jutsz ezzel? A mobilnetem tagállamokban is működik, extra költségek nélkül. Ez igazán hasznos, hiszen utazás közben ténylegesen szükséges a zavartalan adathasználat. Ezek tényleg nagyon értékes gondolatok. Ádám, ezzel szemben te mit változtatnál az EU-n? Én közelebb hoznám az emberekhez. Sok fiatal még most sem érti, mivel foglalkozik az EU. Több figyelmet szánnék az interaktív, fiatalbarát kommunikációra. Köszönöm ezeket az értékes gondolatokat. Mint látják, az EU nem csak politika, hanem lehetőségek is. Köszönjük a figyelmet!